10. Clark, tartalma röviden. A Clark című sci-fi horrorban egy 40 felé száguldó nő gyermekvállalási kálváriája elevenedik meg előttünk, de nem úgy, ahogy elsőre gondolnánk. A megkapó képi világ mellett erősségüket. Ez a trend nem új keletű a horror témájában sem, így alakult, hogy 2023-ban két nagyszabású, kifejezetten mozikba szánt Dracula adaptációért is izgulhattunk. André Vredal már bizonyította korábban, hogy kis, közepes költségvetésből is tud olyan látványt varázsolni, ami vetekszik az álomgyári produkciókkal, például a Boncolás, The Autopsy of Jane Doe, esztedejének egyik legjobb horrorfilmje volt. A The Last Voyage of Demeter Dracula műfajban való újításának azt szánták, hogy a titokzatos erdélyi gróf valódi szörnyetekként jelenik meg. A film első perceitől fogva nyilvánvaló, hogy a büdzé legnagyobb részét a látványvilág emésztette fel, és szép is a film, Dracula ábrázolása azonban hiteltelen és nevetséges, ráadásul hiányzik belőle a személyiség, amiért 100 éve rajongani tudunk. A benne rejlő potenciállal a film sajnos nem ért kellő módon, így legfeljebb tisztességes iparos munkaként jellemezhetjük, ami az átlagos szintnél bevállalósabb és vadabb, de nem tud több lenni egy egyszerű szörnyfilm.